Most a színpadra fogok hívni egy számomra rendkívül kedves hölgyet, aki azt gondolom, hogy a szakma csinyát, binyát ismeri. Szeretem őt nem csak azért, mert szakmailag abszolút toppon van, és nagyon jól kommunikálja az egészségügyet, és magát ezt az egészséges ügyet is, de mindezek mellett óriási szívű nagymama, imádja az unokáját, és itt a színfalak mögött nagyon sokat beszélgetünk a termék tapasztalatokról. Nagyon fontosnak tartom viszont, hogy elmondjam róla, hogy 20 évig volt sebész, érsebész és egyetemi oktató. Tehát a tanítás, az előadás nem áll tőle távol. És most egy nagyszerű témában beszélgessünk a szívérrendszerről. Ezt a témát fogja számunkra leghitelesebben kommunikálni, és azt gondolom, hogy mindannyiunknak szívügyének kellene, hogy legyen, hogy ezt az információt meghallgassuk. Fogadjuk a színpadon, neki megfelelő tisztelettel és szeretettel, Forever üzletében elfoglalt pozíciója sourcing manager, több száz embernek segített, viszont több ezren vagyunk, akik élvezzük az előadását. A színpadon dr. Samu Terézia. Tú, que pierdes el control, hablando en alta. Szép jó napot kívánok, sok szeretettel üdvözlöm Önöket, elsősorban azért, mert eső ide, eső oda, Önök mégiscsak kíváncsiak arra, hogy az egészségünkkel mit lehet kezdeni. Az én témám eléggé közel áll hozzám, hiszen érsebészként engedtem életem jelentős korábbi részét, és arról van szó, hogy most erről kéne beszélgetnem. Miért fontos ez a téma? Azt hiszem, hogy egy kicsit ugye el kell helyezni. Ugye bennünket a Jóisten, embereket olyan zseniálisan összerakott, mindennek megvan a helye, minden egymásra épül, de azért ebben a zseniális harmóniában vannak dolgok, amik nélkülözhetők. Például, ha valakinek úgy mondják vakbélműtéte volt, kivették a féregnyúlványát, vidáman éli az életét. Ha mondjuk epekövesség miatt kivették az epehólyagját, kicsit átalakul, de éli az életét. De van két szervünk, amely, ha nem működik, akkor az az élettel összeegyeztethetetlen. És ez a szív és a tüdő. Mert ugye vagy a légzést, vagy a szívverést, ha abba hagyjuk, akkor onnantól már komoly problémák állnak fent. Ezért olyan fontos ez. És miért fontos manapság erről beszélnünk? Hát nem tudom, hogy kutakodtak Önök erre ilyen dolgokban, de tény, hogy a természeti népeknél azok a fajta szív- és keringési betegségek, amivel manapság lépten-nyomon találkozunk, nem léteztek. Azonban, ha ezek a természeti népek olyan civilizált környezetbe kerülnek, és olyan szokásokat vesznek fel, mint mi, akkor ugrásszerűen megjelennek. Tény, hogy ma a kardiológiai, tehát a szívgyógyász osztályokon körülbelül 10%-ra tehető azon betegeknek a száma, akik azért kerültek oda, mert valamilyen veleszületett fejlődésrendellenesség, szívhibájuk volt, vagy billentyű problémájuk, betegségük, vagy netalántán daganatos betegség, vagy gyulladásos betegség. Ez a teljes egész csak a 10%-ot teszi ki, és 90% az, amit például a természeti népeknél nem ismertek. Ez az a dolog, ami igazán szükségesé teszi, hogy beszéljünk róla. Itt akkor arról is kellene beszélnünk, hogy milyen tényezők vezetnek oda, hogy ilyen óriási lesz azoknak a száma, akik valamilyen szív- és keringési betegségben szenvednek. Hát ezeket a kockázati tényezőket egyszerű felsorolni. Az egyik rögtön a kor. Erre rögtön azt mondjuk, hogy erre nem tudunk mit tenni, na majd erre visszatérek. Aztán a nem. A férfiak sokkal esendőbbek, mint a hölgyek, de csak egy ideig. A menopauzában ez az egyenlő esendőségi előnyünk, hölgyek, elmúlik. Sőt, bizonyos betegségekben már sokkal hamarabb. És a genetika. Hát, ugye ezzel nincs mit tenni, ezt kaptuk, ezt hoztuk, ez van. Azért ehhez is fűzök még a végén valamit. Tehát ezek mondjuk kevésbé befolyásolhatók. Aztán következik a hatalmas sor, amiről már lehet egy-két dolgot tenni. Először is elég gyakori a magas vérnyomás. Aztán a különböző vérzsír eltérések. Itt ma már egyre inkább nem azt mondjuk, hogy az ártó koleszterin magas, hanem hogy megbillen az egyensúly, tehát az ártó és a védőnek az egyensúlya felbillen, és igazán ez az, ami a problémát okozza. Aztán a vércukorérték, a cukorbetegség. Gyakorlatilag az
kardiológiákon fekvő cukorbetegeknek a 90%-a úgynevezett 2-es típusú, tehát felnőttkori, későn kialakuló, és erre jellemző, hogy bizony nagyon sok életmódi kihágásnak a következménye ez a cukorbetegség. Aztán ide sorolhatjuk még azt az egyáltalán nem elhanyagolható, sőt az egyik legfontosabb dolgot, a túlsúlyt. Nagyon jelentős és fontos kérdés, hiszen nagyon sok más probléma következik belőle. Ha ezt a 4-et így egybe vesszük, a magas vércukorérték, a magas vérnyomás, a túlsúly és a zsír ártó és védő koleszterin egyensúlyi felbomlása, ezt hívja úgy a szakirodalom, hogy metabolikus tünetegyüttes, vagyis egy komplex anyagcserezavar, amely a legjobb kiindulója a szív- és keringési betegségnek, és ezért már a kis tüneteknél is elkezdik kezelni. Még azért erről is fogok néhány szót ejteni. Aztán mi van az, milyen dolgok vannak még, amik fokozzák a kockázatot jelentenek? Hát feltétlenül kockázatot jelent például a dohányzás. Ugye? A dohányzásról tudni kell, hogy a nikotin azon kívül, hogy a tüdőt tönkreteszi, az ereket összehúzza, és ha az ereket összehúzza, akkor mi fog megemelkedni? A vérnyomás, ami már megint tovább rombolja. Tehát ennek is kis ereket, nagyobb ereket egyaránt bántja, és jelentősen rontja a helyzetet. Aztán a mozgásszegény életmód. Hát kérem szépen, amikor bennünket megteremtettek, ahogy kialakultunk, nem csak az volt benne, hogy enni kell. Hála Istennek, ugye akkor egyszerű volt, ahhoz, hogy őseink enni tudjanak, ahhoz nekik keményen dolgozni kellett, mozogni kellett. Ugye a múlt század közepétől napjainkig most már lassan a mellékhelységre is autóval járunk, mintha elfelejtettük volna használni bizonyos mozgásszerveinket, és ennek nagyon komoly következményei vannak. Úgyhogy ez is a rizikófaktorok, a kockázati tényezők közé tartozik. Aztán ide tartozik még többek között újonnan, tehát az utóbbi 1-2 évtizedben került jobban szem elé az úgynevezett magas homocisztein szint. Sajnos ezt nem nagyon tudom más módon elmondani, mert ez egy olyan anyag, amit így hívnak, ez a neve, de még egy kicsit majd részletesebben beszélek róla. Ma azt mondja az irodalom, hogy valószínű, hogy nagyobb szerepe van a magas homocisztein szintnek az érbetegségek kialakulásában, mint a magas vérzsíroknak. Tehát nagyon fontos ezzel is foglalkozni. Ezek a tényezők, amiket eddig felsoroltam, ezek mind hatnak nem csak a szívre, hanem nagyon komolyan az érrendszerre is. Van még 2 kockázati tényező, amely a szívbetegségekben nagyon jelentős. Ez az egyik az alkohol. A krónikus alkoholizmus az nem az ereket érinti, hanem a szívet, a szívizomzatot. Gyakorlatilag a szívizomzat az, ami teljesen tönkre megy ebben a rendszeres, folyamatos mérgezési állapotban, és végül nem tudja a szív betölteni a legfontosabb funkcióját, hogy pumpáljon. Hát, hogyha az izom tönkre megy, akkor nem lesz ereje pumpálni. És egy újabban már azért nálunk is komoly problémát jelentő kockázat, ez pedig a drog. Tudni kell, hogy a drognak nagyon komoly kockázata van, hiszen fiatalok, hát főként a fiatalok drogoznak egyenlőre, de aztán nyilván megjelennek majd mások is, de például a kokain egy allergiás reakció révén, de akár akut, heveny, szívinfarktust képez okozni. A többi drogra pedig az a jellemző, hogy nagyon-nagyon súlyos, akár életveszélyes ritmuszavarokat is képes előidézni. Most, ha ezt a 13 féle tényezőt végignézzük, akkor azért láthatjuk, hogy ezek között nagyon sok olyan van, ami valamilyen szinten, valamilyen módon közvetlenül az erekre is hat. Egy kicsit most vegyük az ereket is szemügyre. Ugye a szívnek a legfontosabb funkciója az, hogy ő dobálja, beveszi a felfrissült vért, és ő dobálja szét. Az ereknek pedig az a funkciója, mint egy bármilyen csőrendszernek, hogy ezt továbbítsa. Az ereknek tulajdonképpen 2 feladata van. Az egyik az, hogy továbbítsa a tápanyagokat, a friss oxigént és az összes többi tápanyagot minden szervhez,
és a másik feladata, hogy azt a hatalmas nyomást, amivel a szív kipumpálja a vért, azt megpróbálja egy kicsit kompenzálni, enyhíteni, hogy a szerveket közvetlenül ne károsítsa, ezt hívják szélkazán funkciónak. Na most az elosztási funkcióban nagyon lényeges, hogy az szerint, hogy milyen szervet lát el az az érszakasz, ez szerint beszélünk az szív, a szívnek is saját erei vannak, ezek a koszorú erek. Ugye nagyon fontos, hiszen ha a szív saját erei betegek, akkor a legfontosabb pumpáló funkció is károsodni fog. Aztán így külön egységként nevezzük az agyereit, hát ez is igencsak lényeges, főként azért, mert ez a két terület az, ahol tehát a fokozatosan kialakuló elváltozásoknál a hozzászokás lehetősége nincs meg úgy, mint a szervezetünk más területein. Aztán erek látják el a zsigereinket, tehát a hasűrben lévő szerveinket is, ezt a zsigeri ereknek nevezzük, és hát vannak a végtagerek. Az erek funkciója gyakorlatilag mindenhol ugyanaz, és ami az erek vonatkozásában meglévő betegség, hát ez legfontosabb betegség, ami ebből az egész kérdéskörből lényeges, ez pedig az érszűkület, vagy érelmeszesedés, neki szokták nevezni, a hivatalosan és a szakszerű inkább az érszűkület. Ez pedig úgy jön létre, hogy különböző kiváltó tényezők károsítják az ér belsejében lévő belhártyát. Ez a legfontosabb része az érnek, és amíg ez épp, addig minden rendben van. Na most akkor, amikor ezt károsodás éri, akkor több minden folyamat elindul. Ezek a folyamatok különböző irányban vannak, és attól, hogy károsodott a belhártya, az épp folytonossága megszűnt, repedések jönnek létre rajta, ha emellett még jelen vannak a különböző oxidált zsírok, akkor ezek, mint egy ilyen kis összecsapzódott formában, az károsodott belhártyán rárakodva bejutnak alá, ezek az úgynevezett plakkok, kitüremkedések, tehát ezek fogják majd szép lassan szűkíteni az eret. És azon kívül nagyon lényeges, hogy ugyanezekkel a folyamatokkal együtt még több más is lejátszódik. Az egyik fontos dolog, hogy azok, amik kiváltják ezt a belhártya sérülést, nagyon gyakran ezek oxidatív dolgok, oxidatív folyamatok, ezek egyben hatnak az úgynevezett nitrogénoxidra, ami azt a célt szolgálja. Természetes módon létezik a szervezetünkben, csak ezeket eloxidálják, és ezáltal az a funkció, amit a nitrogénoxid ellát, az pedig az, hogy az erek el tudnak lazulni, ez kiesik. Tehát az ér ellazulása elmarad, és marad egy ér szűkült állapot. Aztán nagyon lényeges, hogy ezen kívül beindulnak, ha sérül az ér belhártya, ha keletkeznek a nitrogénoxidnak ilyen tovább oxidálódása termékei, akkor ennek következtében a fokozott véralvadás indul be. A fokozott véralvadásnak pedig az a következménye, hogy keletkezik egy vérrög, és akkor az a vérrög elzárja az eret. Tehát eddig átment a vér, és most, ha elzáródik, akkor onnan már nem megy át a vér. Ha nem megy át a vér, akkor az a terület, amit ellátott, nem kap vért, nem tud működni. Természetesen különbség van abban, hogy ez lassan, fokozatosan történik, vagy hirtelen következik be. Mert a szervezetünk, gyakorlatilag az agy és a szív az, ami kevésbé ilyen rugalmas, de az összes többi részén, ha ez lassan, fokozatosan, hónapok, évek alatt alakul ki, mert általában így alakul ki, akkor hozzá tud szokni, és kérem szépen, mondtam, hogy mi zseniálisan vagyunk összerakva. Az élő szervezetnél nincsen zseniálisabb. Megtalálja az utat, és elkerüli azt a szakaszt, ahol már nagyon kicsi, nagyon szűk az átáramlás, és megerősödnek oldalágak, amik kikerülik ezt a részt, és akár szinte majdhogy nem tünetmentesen is tud tovább élni, holott van egy szűkület. Azonban, ha egy kisebb szűkületre hirtelen rájön egy vérrög, akkor ott egy hirtelen elzáródás következik be, és a hirtelen nem tolerálja a szervezet. Akkor komoly problémák jönnek,
létre. Tehát ez egy heveny, nagyon súlyos állapot, ami általában valamilyen sebészi beavatkozás szokott igényelni. Tehát mindenképpen ilyen eszközös beavatkozásra ad okot. Nyilvánvalóan nem ez, amiről ma itt beszélgetünk, de tudnunk kell, hogy ez is van. Amit általában a hétköznapban ismernek ilyen hirtelen bekövetkező például a szívinfarktus. Hiszen a szív izomzatában ezek a megkerülések nem működnek úgy, mint például a végtagizomzatban. Vagy az agyi történések. Az agyi történésekről fontos beszélnünk, hiszen több módon is létrejöhetnek, akár úgy, hogy valahol a szervezetben az agy előtti érszakaszon vannak ilyen kitüremkedések, ezeket hívják plakkoknak az érben, aminek a felszínén vannak trombusok, vérrögök, és abból lesodródik, és megáll az agyban. Ez azért fontos, mert kell, hogy tudjuk, hogy ma Magyarországon a halálokok között, hogy vezet a szív- és érrendszer, utána a daganat, és harmadik leggyakrabban az agyi történés. Viszont a rokkantságban vezet. Tehát a rokkant embereknek a legnagyobb része az agyi történés miatt lett rokkant. Ezért nagyon fontos, hogy beszéljünk erről a kérdésről. Tehát a szív és az agy nem nagyon képes tolerálni, főként nem a hirtelent, és ezért komoly tünetkiesések vannak, és ha ez túl nagy területet érint, akkor bizony halállal is végződik. Na hát, most úgy próbáltam összeszedni, hogy mi minden probléma lehet, ha az ér megbetegszik. Akkor egy kicsit menjünk vissza az elejére, és nézzük végig a kockázati tényezőket, hogy hogyan befolyásolják az érbetegség kialakulását, előremenetelét. Ugye kezdtem azzal, hogy a kor. Erre mindenki azt mondja, hát azt nem tudom befolyásolni. Biztos? Nem tudom, önök ismernek olyan 70 évest, aki 50-nek néz ki, és olyan 40 évest, aki 70-nek? Tehát a kor, a kronológiai kornál sokkal fontosabb a biológiai kor. Hogy valaki hogy tartja magát karban egész életében, azért vannak olyan idős emberek, akik idősen is fittek, frissek, fiatalok, és van, aki már 40 évesen is olyan, hogy azt hiszi, hogy már régen nyugdíjban van. Tehát a kor valóban befolyásolja, de azért ahhoz oda mi is tudunk tenni, ha ezt komolyan vesszük. Aztán a nem. Hát igen, valóban a férfiak esendőbbek, de mondtam, hogy a hölgyek elveszítik ezt a védettségüket a menopauzával, a hormonális változásokkal, illetve bizonyos betegségekben, például a cukorbetegek vonatkozásában egyáltalán nincs különbség a férfiak és a hölgyek előfordulási arányában, tehát elveszítették a védettségüket. Aztán, hogy ha valaki például dohányzik, hölgy, akkor nagy esélyt ad arra, hogy csökkentse azt a különbséget, ami a nem szerint ő számára védelmet jelent. Tehát int is lehet veszíteni, és meg lehet nyerni is. Genetika. Vannak valóban genetikai alapon kialakuló elváltozások, amik a génekben vannak benne. De nagyon sokszor ezt nem genetikai vizsgálatok mondják, hanem mit? Hogy volt-e a családban agyvérzés, szívinfarktus, alsó végtagi vagy felső végtagi érszűkület, és gondoljunk csak egy picit bele. Ha a papa, a mama, a nagybácsi, a gyermeknek mindegyiknek van, nem biztos, hogy mindegyiknek genetikai az oka. Hiszen ha a papának volt, és a fiának, meg annak a fiának is, nem lehet, hogy ugyanolyan életmódot folytattak? Ugyanolyan táplálkozási szokásokat? Tehát a genetikában is azért van egy kicsit olyan, hogy ugyan hasonló körülmények miatt ugyanolyan problémák vetődnek fel, ugyanolyan kockázati tényezők fogják utolérni, amit az őseikért. De ha valaki ebben gondolkodik, akkor figyel magára és tud előre tenni. Aztán ugye ezek voltak a nem befolyásolhatók. Az úgynevezett metabolikus tünetegyüttes, vegyük leginkább górcső alá, mert ezt jelzik a szív- és érbetegségek legkoraibb jelzőjének. Én rögtön azzal kezdeném, ugye áll ez a magas vérnyomásból, magas vércukorértékekből, a
vérzsírok harmóniájának a felborulásából és a túlsúlyból. Én a negyedikkel kezdeném. Alapvetően azért tartom rendkívül, nem merem ezt mondani, hogy én. Azért rendkívül fontos, mert a másik három szorosan összefügg vele. Nagyon szorosan. Egyébként már jó néhány évvel ezelőtt a Kardiológiai Világszövetség a szív- és keringési betegségek első számú kockázati tényezőjének tartotta, és oda helyezte a túlsúlyt. A túlsúlyosoknál a magas vérnyomás szinte automatikusan megjelenik. De azt tudják-e, hogy 5 kiló mínusz, 10 higanymilliméter mínusz? Tehát ha valakin van 15 kiló túlsúly, és 140-150 a vérnyomása, csak annyit kéne, hogy a 15 kilót leadja, és a vérnyomása már is a normál tartományba esik. Aztán a 2-es típusú cukorbetegség. Ugye a 2-es típusú az, ami későn alakul ki. A lényege az, hogy gyakorlatilag a rendszeres, állandó, helytelen táplálkozással, a nagyon magas szénhidrát terheléssel kimerítjük a hasnyálmirigynek azt a részét, ami az inzulin termeli. Ezt gondolom, hogy már mindenki hallotta, az inzulin az, ami szabályozza, hogy a vércukrot fel tudja használni a sejt, hogy be tudjon épülni. És hogyha valamit folyamatosan túlterhelnek, akkor előbb-utóbb mi lesz? Kimerül. Hát ez a 2-es típusú cukorbetegség. Na most a 2-es típusú cukorbetegségben szenvedőknek a több mint 90%-a túlsúlyos. Akkor valahol megint csak ott van a kapcsolat. Ez nem életmódi kérdés? Hogyha például nem a gyorséttermekben a nagy hamburger, jó nagy fehér buci, jó zsírosan átsült egyebek, hanem mondjuk salátát tennénk helyette, vagy ne talántán valami finomabb, értékesebb táplálékot fogyasztanánk el helyette, akkor rögtön jobb lenne. Nem mondom, jól esik néha egy-egy sütibüti, de ne legyen mindig. Vagy legyen desszert. Gyümölcs. A zöldségek, gyümölcsök pont védelmet jelentenek. Azon kívül a magas rosttartalmuk miatt, ha mégis ettünk szénhidrátot, segít a szénhidrát egyenletesebb felszívódásában. Tehát itt nagyon-nagyon sokat tehetünk azért, hogy ne alakuljon ki a metabolikus anyagcserezavarból végül szív- és keringési betegség. Ez kin múlik? Kinek a döntésén? Most kérek szépen egy kis hangot. Kinek a döntésén múlik? Na, jó van, együtt vagyunk, remek, szuper. Így van. Azt szeretném most megmutatni, hogy az összes többi kockázati tényezőn is most végigmegyek, és mindegyikről elmondhatjuk, hogy gyakorlatilag a mi döntésünk. Mert menjünk tovább. Kockázati tényező a dohányzás. Kérem, kinek a döntése? Itt nyílt színen mindannyiok előtt bevallom, érsebész létemre sokáig dohányoztam. De én már nem. És az volt a legszörnyűbb, hogy amikor a betegeimet eltiltottam, akkor azt mondták, hogy hát a doktornő is dohányzik. És erre nem tudtam mit mondani. Aztán utána, amikor abba hagytam, akkor azt mondták, hogy ha könnyű a doktornőnek, ma a doktornő nem dohányzik. Szóval ez egy döntés, és azáltal, ha valaki leszokik a dohányzásról, nem csak magával tesz jót, hanem a környezetével is. Hiszen az úgynevezett passzív dohányzás például a tüdőrák kockázatát 6-szorosra emeli a nem dohányosokkal szemben. 6-szorosra. Azért ez nem joga, senkinek sincs joga, hogy a másikat ilyen kockázatnak kitegye, igaz? Mindig mondták, hogy a leszokott bagós a legrosszabb, így van. Én ezt elismerem. Aztán nézzük tovább. Komoly kockázati tényező a stressz. Hogy tudunk ellene tenni? Na jó, nem biztos, hogy a főnököt le lehet cserélni, ezt tudom. Lehet azért mást is tenni, de ha valaki rendszeresen gondoskodik arról, hogy levezessen, akár mozgással, akár relaxációs programmal, akár az, hogy rendszeresen benne van a programban, hogy legyen kikapcsolódás, amikor tényleg munka félre, és csak a kikapcsolódás. Ez megint csak az, amit magunk el tudunk végezni. A stressz legfőképpen úgy hat, hogy ugye a stressznek az a lényege, hogy menekülj. Ez egy nagyon jó dolog, csak hogyha ez a menekülj állapot
non-stop, folyamatosan fennáll, ennek nagyon sok káros hatása van. Az egyik legfontosabb káros hatása, hogy az erek összehúzódnak, mindegyik. Ha összehúzódik az ér, akkor kisebb lesz az átmérő, kevesebb vér tud átfolyni rajta. Ennek kellemetlen mellékhatásai vannak. És a stressz önmagában is nagyon komoly szabadgyöktermelő, és hogy a szabadgyökök mit csinálnak velünk, hát arról már szerintem mindenki hallott. Ugye a szabadgyökök nem mások, mint olyan instabil molekulák, és a természetben minden, ami instabil, az stabilitásra törekszik. Na most a szabadgyökök mit csinálnak? A sejtjeinkkel ide-oda, amoda-oda tapadnak, ők jók lesznek, helyreáll az egyensúlyuk, viszont ahova oda tapad, ott elindít egy folyamatot, betegséget. Ezt hogy lehet kivédeni? Olyanokkal, amik megfogják a szabadgyököket, begyűjtik, elseprik, ezeket hívják antioxidánsoknak. Például zöldségek, gyümölcsök tele vannak velük, úgyhogy megint csak tudunk tenni ellene. Tehát ha valakit sok stresszél, akkor fogyasszon több antioxidánst. Aztán mozgásszegény életmód. Kérem szépen, ha valaki elkezd mozogni, furcsa dolgokat fog észlelni. Az elején borzasztó nehezen megy. Egy idő után igénye lesz. És azt fogja észlelni, hogy ha még nem is fogyott, de mozog rendszeresen, érdekes, a vérnyomása elindul lefelé, a vércukra elindul lefelé, és még a vérzsírok is elindulnak lefelé. Mi történik? Azzal, hogy egy természetes dolgot elkezdtünk, visszataláltunk a mozgáshoz, ezzel elkezdjük az egyensúlyt helyreállítani az egész szervezetünkben. Ez kin múlik? Rajtunk. Köszönöm, azért néhányan vannak velem. Nagyon jó. Tehát tudom, hogy ez sem könnyű. És ha valaki nagyobb súllyal küzd, egy valamit mindenki meg tud csinálni. Egy kicsit sétálni. És mindig egy kicsit többet. A fokozatosság nagyon fontos, de vissza kell hozni azt az életünkbe, a mozgást, hiszen ez is ugyanolyan életelemünk, mint a táplálkozás. És ez megint csak rajtunk múlik. És ezzel számtalan dolgot tudunk javítani. Amikor én azért főként alsó végtagi verőérbetegekkel találkoztam érsebész pályám során, nekik mindig azt mondtuk, hogy amikor még olyan mérsékelt volt a tünete, hogy minél többet sétáljon. Mindig egy kicsit többet, mint előző nap. Lehet, hogy 1 vagy 2 lépés, de mindig többet. Ha elkezdenek mozogni, akkor mindig többet. Egy fél sarok, 1 sarok, valamivel mindig menjenek többet, aztán lehet futni, kinek mindenki megtalálja magáét. De ez is olyan, amit magunk döntünk el. Aztán most akkor beszélek a homociszteinről. A homocisztein tulajdonképpen természetesen megvan bennünk. Nem más, mint egy olyan fehérje, amelynek normális módon megvan, és van persze funkciója. A probléma az, ha túl sok lesz belőle. Miért lesz sok? Azért lesz sok, mert a lebontása nem megy megfelelő ütemben, tehát nincs egyensúly. És mert a lebontása 2 módon lehet, az egyik irány az, hogy visszaalakul metioninnál, ez egy aminósav, amit a szervezet aztán másra használ, vagy pedig ciszteiné alakul, és hát a vizelettel távozik. Na most az a helyzet, hogy mind a 2 irány tud működni, ha bizonyos dolgokat beviszünk. És nagyon egyszerű, amit be kell vinni. Akkor tud a homocisztein metioninnál visszaalakulni, ha van B12 vitamin, mert ez annak az enzimnek az úgynevezett koenzime, tehát az enzim működéséhez kell, és ha van folsav, mert a folsav az, ami ad neki egy metilgyököt. Tehát akkor az egyik irányba kell B12 meg pótolni, meg B9 vagy folsavat. A másik irány, hogy kiürüljön, ciszteiné alakuljon, az pedig B6 vitamin. Mert a B6 vitamin annak az enzimnek, ami ezt az irányban a lebontást végzi, úgynevezett koenzimje, vagyis nélküle nem tud működni. Tehát nem egyszerű a képlet. Végeztek egy felmérést 14 régióban, és megint az érre kerültünk. 14 régióban ez egy nagy nemzetközi felmérés volt, a másodikak voltunk abból a szempontból, hogy nálunk volt a legmagasabb homocisztein szint, és a legalacsonyabb B-vitamin szint. Tehát egy olyan betegség, ami nagyon könnyen lehetne segíteni, és ma már
azt mondják, hogy sokkal fontosabb, mint a zsíranyagcsere kisiklásnak a jelentősége. Tehát megint ott vagyunk, hogy tudunk rajta segíteni. Aztán, hogy a szív vonatkozásában mondtam az alkoholt és a drogot. Hát azt hiszem, hogy ezt nem kell különösebben megmagyaráznom. Nem arról van szó, hogy egy vasárnapi ebéd után a családdal ne lehetne meginni egy pohár bort. Nem erről van szó. Az, aki napi szinten, tehát krónikus alkoholizmusról van szó. A pohár főként, ha még veres is, az szinte jó is. Ugye mondták régen, a régi öregeknek volt sok eszük, hogy gyógyít. Valóban ma már tudjuk, hogy a szőlőmagból a borba kerülő számtalan fontos anyag mennyire jótékony a keringésre. Tehát nem erről beszélünk. A rendszeres, tartós, komoly alkoholfogyasztásról. A drog. Kérem szépen, a drogosok között az agyi történések 2-6-szor gyakrabban fordulnak elő, mint a hasonló nem drogos populációban, népességben. Tehát nagyon komoly jelentősége van ennek is. Ez megint csak egy döntés kérdése, akit pedig nem tud, vannak rá additológiai központok, akik segítséget adnak, mert vannak szintek, ahol valóban orvosi segítségre van szükség. Akkor tulajdonképpen néhány dolgon végigmentünk, és megbeszéltük azt, hogy le kéne egy sarokkal előbb szállni a villamosról, vagy a buszról, vagy le kéne egy kicsit tenni az autót, vagy oda kéne figyelni, és mondjuk nem hamburgert, hanem salátát enni, ha már gyorsan kell enni. Ezek mind olyan egyszerű dolgok, és ha odafigyelünk a testsúlyunk tartására, akkor rögtön a vérnyomásunk, a vércukorértékünk is megy lefelé. De hogy komplexen, hogy tudunk ezügyben tenni, én még néhány jó tanácsot adnék. Valóban a vérzsírok, például a vérzsíroknak a stabilizálására mindenféle gyógyszereket használnak, ezek közül az úgynevezett statinok elég elfogadható eredményük vannak, viszont a legutóbbi vizsgálatok kiderítették, hogy hihetetlen nagy mértékben csökkentik a Q10-et. Nem tudom, hogy a koenzim Q10-ről már nyilván önök is hallottak, én ezért most a helyére teszem. Ez egy olyan anyag, ami normál módon megvan a szervezetünkben, csak a kor előre haladtával egyre kevesebb van. A legfontosabb szerepe az, hogy a szervezet, a sejtek energia háztartásában tölt be nagyon komoly szerepet. Na most a szív nagy energiát igényel? Hát gondolják el, önök alszanak, a szívük soha. A szívük addig alszik, míg tehát a butúp, az a kis picike, amíg elernyed. Eddig pihen. Hihetetlen nagy energiára van szüksége. És van egy gyógyszer, ami viszont csökkenti azt az anyagot, amiből már mondjuk 40 fölött amúgy is nagyon kevés van. De hát vannak más módszerek. Kezdtem már itt pedzegetni, az életmódváltás, egy másfajta gondolkodás, a táplálkozás átalakítása, sokkal több zöldséget, gyümölcsöt kéne ennünk naponta többször, és mellőzni a magas szénhidrát tartalmú ételeket, hiszen az elhízásnak ez az egyik legfontosabb kiindulója és alapja. Aztán azon kívül hát nem csak gyógyszerek vannak. Nyúljunk vissza a természet patikájához, hiszen nagyon-nagyon sok mindenben tudnak nekünk segíteni. Kedves kolléganőm, Révész doktornő elmondta, hogy mi mindenre jó az aloe vera. Én, amikor először meséltek erről, elkezdtem kutakodni, és találtam egy talán 87-es Nemzetközi Angiológiai, tehát Érgyógyász Társaság kongresszusán, talán 87-es cikket, ahol egy indiai kolléga arról számolt be, hogy ő 5 éven keresztül az egyéb gyógyszereken kívül aloe kockákkal etette a betegeket. Hát ugye nekik ott volt a kert végéből, könnyű volt elővenni, meg piacon is lehet kapni, és nagyon döbbenetes volt az eredmény. Először az 5 éves követésben nem veszített el beteget, és ilyen 5000 körüli volt a beteg létszám, ami óriási. Azt tapasztalta, hogy a mellkasi szorító fájdalom, amit angínának hívnak, és szerintem azért nyilván már mindannyian hallották, 85%-kal csökkent. Mellékhatásként csökkent a vércukorérték, csökkentek a kóros vérzsírértékek, helyreállt az egyensúly, és a betegek sokkal jobban érezték magukat. Hát használjuk mi is. Aztán
számtalan olyan gyógynövény van, amit segít nekünk ebben. Például előttem már ugyan a gyerekek és a tanulás szempontjából előntette Juronics doktornő a ginkgo bilobát. A ginkgo biloba egy fantasztikus gyógynövény, amely nem csak tehát az agytápláléka úgy is, hogy az idegrendszer támogatja, de az összes érre kifejtett hatása a legkisebb erek szintjén képes hatni. Nincs ilyen gyógyszer. De ez működik. Aztán azon kívül, hogy hat a legkisebb erekre, szabályozza a vérnyomást, hat a magas vércukorértéket, a vérzsírértékeket, tehát mind benne van ebben az úgynevezett metabolikus tünetegyüttesben? Mind benne van. Vagy például a rejsigomba, amely szintén hat arra, hogy a vércukor, a vérnyomás szabályozásában részt vesz, a fokozott véralvadást gátolja, ami megint csak nagyon lényeges az érbetegségekről beszélve, és ráadásul egy adaptogén gyógynövény, ami azt jelenti, hogy bármennyi ideig nyugodtan lehet fogyasztani, mert nincsen káros mellékhatása, csak annyit tesz jót a szervezettel, amennyi annak szükséges. Aztán itt van például a sizandra. Kínai sizandra egy olyan gyógynövény, amit mi kevésbé ismerünk, de hasonló jókat tesz. A sizandra is azon kívül, hogy a vérnyomást szabályozza, a vérzsírokat és az alvadásgátlást, hasonlóan a rejsigombához is fokozza azt a képességet, meg még a ginkgo biloba is, hogyha mégis történik valami oxigénhiányos állapot, akkor ezt a sejtek sokkal jobban tűrik. Miért fontos ez? Ha mégis bekövetkezik egy agyi értörténés, egy infarktus, akkor sokkal kisebb lesz az a terület, ami elhal. Mondjuk nem egy tenyérnyi, hanem csak ennyi. Fontos ez? Hajjaj, de mennyire? És ezt nyugodtan lehet előre enni. Ha mégis, mert ugye nem kicsikorunktól ettük, akkor próbáljuk most, már valami elindult, lehet, hogy bekövetkezik mégis valami, hiszen ha nem régóta kezdtük el, akkor még nincs nagy védelmünk. De ez akkor is véd. A gyógynövények zseniálisak. Vagy például a ginzeng. Az is egy adaptogén gyógynövény. Szabályozza a vércukorértékeket, ha vérnyomás szabályozó, és a vérzsírokra is hat. Aztán bármilyen más vitaminok. Ugye az antioxidánsoknak nagyon fontos szerepe van, hiszen az oxidatív folyamatok nagyon jelentősek ezekben a betegségekben. Majdnem minden kóros állapot úgy hagy, hogy egyfajta úgynevezett oxidatív stresszt hoz létre, tehát egy olyan szabad gyök tömeget mozgósít, ami beindítja a kóros folyamatokat. És minden, ami véd ellenük, azok ugye az antioxidánsok. Hát rendkívül sok antioxidánst ismerünk. Antioxidánsok a különböző vitaminok, például az A-vitamin, C-vitamin, E-vitamin. Ezek mind-mind antioxidánsok. Nyugodtan lehet belőlük többet enni, mint amennyi az úgymond előírt ajánlott dózis, mert annak a sokszorosa is elég, illetve sokszorosa is nyugodtan megehető. Hivatkoznék például általam igen tisztelt Szent-Györgyi Albertra, mindannyian büszkék vagyunk rá, mert egy magyar származás, egy magyar Nobel-díjas volt. Szent-Györgyi Albert 92 esztendőt élt meg, teljes szellemi frissességben éppen jól, és ő naponta 1-2 g C-vitamint evett. Lehet, hogy ő jobban tudja, hogy mi jó nekünk. Én inkább hallgatok rá, mint azok, akik kiírták, hogy 60 mg a dózis. Aztán ugyanígy a B-vitaminokról beszéltem. A B6 vitamin, a B12, a folsav, ezekről már itt kedves kolléganőim előttem beszéltek, más szempontból, de lámlám a szív- és keringés szempontjából is. Aztán ugyanilyen antioxidáns hatással bírnak az úgynevezett flavonoidok. Megint ilyen szavakkal dobálódzok. Sokkal egyszerűbben mondom, ezek a zöldségekben, gyümölcsökben benne vannak. És védik a szervezetünket. Védik az oxidatív stressz ellen, mert gyökfogók eltakarítják, ami nem odavaló, és sokkal többet kéne belőlük enni. Vagy ugye a cukorbetegségben még akár a Gymnema sylvestrét is megemlíteném, ami egy olyan gyógynövény, amit úgy is hívnak magyarra fordítva, hogy cukorfaló, tehát a vércukorszint normalizálásában segít, hasonlóan akár a ginzenghez, vagy akár a gyömbérhez. Tehát nagyon sok minden dolog van körülöttünk, amit igénybe vehetünk. Akkor,
ha gondolkodunk, ha eldöntjük, arra gondolunk, hogy mit akarunk mi a jövőnktől. Azt szeretnénk, hogy majd egyre jobban levön, majd másokra szoruló, esetleg ágyban fekve éljük le életünk utolsó éveit, kiszolgáltatva, vagy inkább úgy szeretnénk, hogy amikor az unokáink cseperednek, akkor tudjuk velük tartani a tempót, tudjuk velük futni, menni velük, együtt lenni, és esetleg egyszer majd szépen elaludni. De úgy, hogy előző nap fent voltunk, magunkat láttuk el, és élveztük az életet. Mert az élet erre való. Szomorú dolgokkal kezdtem, de azt mondom, ha egy kicsit gondolkodnak, ha törődnek magukkal, önmagukkal, nem a gyerekükkel, nem a férjükkel, nem a feleségükkel, önmagukkal, önmagukkal. Mert önök a legfontosabbak. Önök egyediek, egyetlenek, nincs önökből több. És mindenki a önök körül csak akkor kap valamit önökből, ha önmagukra vigyáznak. Kérem, szeressék önmagukat, és vigyázzanak önmagukra. Köszönöm szépen a figyelmet. Yes, I can see you. 'Cause every girl here wants